de nem ezzel indult. Szóval, hogy nekünk az elsődleges megközelítésünk az volt, hogy úristen, miért van ennyi minden a kukában, ami nem odavaló. Ez úgy indult, hogy én szeptemberben beköltöztem a 8. kerületbe, és sétáltam a piacon kora reggel, és láttam egy kukát, amiben hopp, így potyognak a fehérrépák. Azt hiszem, hogy hétfő reggel nyitás volt, és a zöldségesek elkezdték átválogatni, ami a hétvégén már így egy kicsit elkezdett szottyosodni. És ilyen nagyon kedvesen és lelkesen így megkérdeztem, hogy ezeket esetleg kivehetném. És rám néztek ilyen nagy szemekkel, és mondták, hogy persze, adunk neked egy papírdobozt. És akkor én elkezdtem kiszedni a fehérrépát és a szőlőket, és nagyon sok volt, és utána emlékszem, hogy így biciklivel rohangáltam körbe ismerősök között, és tudtam, hogy akkor jövök következő hétfőn is megnézni, hogy most mi kerül a kukába, mert jó minőségű volt az élelmiszer. Egy kiépítettebb valamibe csöppentünk bele, és akkor abba többet tudtunk cipekedni, mindenkinek lettek új ötletei, és akkor elindult erről egy beszélgetés, vagy egy ilyen valami szervezettebb. Igen, egyébként az érdekes, hogy az idő során egyre több lett az étel is. Az elején egy rekesz volt, de hogy most, amikor mondjuk az utóbbi hetekben mentünk, akkor volt, hogy 8-10 rekesz várt ránk. Aztán elkezdtünk rájönni, szerintem mindannyian, hogy ez így túlnő rajtunk, hogy ennyit képtelenek vagyunk feldolgozni, és hogy néha ez már nyűg, és akkor megpróbáltunk ilyen opciókat keresni, hogy hova tudjuk becsatornázni ezt a rengeteg a piacnak fölösleges élelmiszert, amit mi már nem tudunk úgy felhasználni, hogy az tényleg csak így a mi szükségleteinket elégítse ki. És szerencsére egy közeli közösségi helyre rakhattunk. Azt hiszem 3 nagy láda. Paradicsom, fehérrépa és paradicsom. És nagyon jól néztek ki. Azt gondoltuk, hogy a közeli parkban, én az első alkalommal nem is voltam ott, de hogy egy jól látható helyre, közlekedési csomóponttól nem messze leraktunk 3 zöldséges ládát. 3, 5, 6, amennyi általában van, és a padra odafér. A maximum azt hiszem, hogy 7 van. Volt egy nagyon durva. Akkor azt mondjuk el, hogy igazából aztán ebből az lett a projekt, ami kb. Egy hónapja indult talán? 6 hete. 6 hete. Hogy a piacról átvisszük a térre a már kiválogatott zöldségeket, és egy ilyen ingyen piac táblával kitesszük, hogy aki mennyit szeretne, az vigyen belőle, hogy ne legyen, hogy állandó befőzés, és igazából teher az, amit cipelünk. Hogy mások is belekezdjenek, hogy ne riadjanak vissza, hogy elgondolkozzanak azon, hogy hopp, ez a kukában landolt volna, és milyen jól esik egy almázsebbre válni, mikor kezdődik a nap. Esetleg máshol is nőjenek, mint a gomba, ilyen ingyen piac kezdeményezések. Azt, hogy van olyan kuka, amiben nem szemét van, azt hol tudjuk összekötni azzal, hogy van olyan ember, akinek viszont nincs az asztalán étel, vagy asztal sincs, de hogy nem tud mit enni. Hogy igazából, amit mi oda kiteszünk, az mindenkinek egyaránt elérhető. És jó lenne, hogyha így tényleg azok az emberek találnának rá, és amúgy azt gondolom, hogy eddig ez így is működik talán.